Üdvözlöm a kedves nézőket! Sziasztok! Jankovics Krisztián vagyok, és a Fédermánia műsorát látjátok. Egy meghívásnak eleget téve a mai műsor alkalmával ellátogattam a Tokai Kovács tó faházas tavára egy jó kis tavaszi bojlis pontyhorgászatra. Sikerült már 2 darab halat fognom, körülbelül egy olyan 12 kg-os pontyot, és egy kisebb harcsát, egy 1,5-2 kg körülit, és most érkezett ez a szebb. Hú, de szép töves, azt a mindenit. Gyere szépen! Jó, de hosszú ponty. A Tokai Kovács tó faházas taván horgászom jelenleg, ahol tavaly bevezettek egy szabályt, amit én nagyon jónak tartok, hogy pontyot kizárólag vízből állva lehet mérlegelni és fotózni is, így kizárva azt, hogy esetlegesen a kezdő horgászok lejtsék a halat és kárt tegyenek benne. Nem mellesleg, a képek is szebbek és természetközelibbek így szerintem. Miután megfogtuk a halat, kivettem a horgot a szájából, merítőt azt szétszedjük, összetekerjük. Szeretném bemutatni azt, hogy mégis hogyan is érdemes ezt úgy művelni, hogy a halat ne veszítsük el, biztonságban belekerüljön ebbe a tartóba. Ugye feltekertük egész a halig a szákunkat, és egyszerűen beleemeljük. Ebből nem tud kimenni, nyugodtak lehetünk, viszont folyamatosan tudja szűrni a vizet, ezért biztosan nem lesz semmi baja. Ezután nincs más dolgunk, csak a halat kibújtatni a merítőből, hogy ugye ennek a súlya az pluszban ne jelentkezzen majd a mérlegelésnél. Az úszó mérlegelőnek fölhúzzuk a cipzárát, mindkét oldalon, és mérlegelhetjük is a halunkat. Minden helyhez jár egy saját mérleg, ezt most bekapcsolom. Ez a hal most nem lesz kitárázva, mert nem táráztuk ki az úszó mérlegelőt, de majd utólag levonjuk. $19,1 kg, körülbelül egy 17 kilós pontyot sikerült fognom, amit most szeretnék megmutatni nektek.
Ide nézzetek, milyen csodaszép nyúrga formájú ponty. Ilyen méretekkel. Ezután a hal után úgy döntöttem, hogy csak az igazán nagy 20 kg feletti pontyokat fogom kiemelni a vízből és megmutatni nektek, hiszen azt gondolom, hogy erre a tórendszerre az igazán nagy kapitális méretű pontyok miatt jöttök el horgászni. Sötétedéskor több alkalommal is észrevettem, hogy a part szélébe nagy testű pontyok megtolták a vizet, ezért a végszerelékemet egész a nádas szélébe, jobb és bal oldalra is, a nádas elé pár méterrel helyeztem el, ami jó döntésnek bizonyult, mert az előző és a következő ponty is onnan érkezett. Itt érdemes egy taktikát elárulnom, a közeli botjaimat lesúlyoztam zsinórsüllyesztőkkel azért, hogy a pontyok véletlen se érjenek hozzá a testükkel a főzsinórhoz, mert hogyha esetleg a YouTube-on néztetek már ilyen felvételeket, akkor láthattátok, hogy a rutinosabb pontyok, ahogy hozzáérnek a zsinórhoz, abban a pillanatban eliszkolnak a helyszínről. Ismét ezen a boton van egy jelentkező, meg is van. Szép óvatos kapásnak tűnik, de igazából csak azért, mert le van súlyozva a főzsinór, és ahogy átmegy a lesúlyozónak a fülén a főzsinór, érzéketlensé válik az egész rendszer. Közben a hal elindult befelé. Egy újabb 17 kg feletti hal, gyönyörű, hosszú testöves. Míg a horgászat elején csak kisebb pontyokat sikerült fognom, ráadásul azokat se túl nagy példányszámban, addig az idő előre haladtával egyre jobban ráéreztem a vízre, megtaláltam a megfelelő spotokat, amelyekről ezek után szinte futószalag-szerűen jöttek a nagyobbnál nagyobb pontyok. Úgy érzem, hogy egy igazán jó halat sikerült most akasztanom. Viszonylag nagy távolságra vittem be a csalit. Egy szem PCM plusz volt, 16 mm-es, és szerintem ez most egy igen-igen jó hal lesz. Itt van már a stég előtt. Jó erőben van, és jó súlyban is. Három pikkélyes után végre itt van az első tükrös is. Fú, nagyon szép vastag hal. Merítőt azt összecsavarjuk. Jöhet ugye bele az úszó mérlegelőbe. Rasta! Nézzük a ponty pontos súlyát. Azt a mindenit, mérleg az nincs kitárázva. Hát így néz ki egy 22 kg-os tokai tükrös. Jó kis harc volt. Csali, az eddig kifogott halak összességénél, ez a BCM plusz volt, amely egy ráksűrítménybe van áztatva. Ez nem sokára elérhető lesz a boltok polcain, ugye Bleditavon is ezzel fogtam a nagy pontjaimat, és úgy látszik, hogy itt Magyarországon is nagyon jól működik. Egyébként a doboza az nem ez lesz, csak én raktam bele a balanszedes dobozba, úgyhogy egy kicsit más címkével kell keresni majd, de meg fogjátok találni, mert ez egy egyedi csali.
Nagyon hideg van kint, még a víz is alig érte el a 9 fokot. Föl is vettem a kabátot itt fárasztás közben, mert jó ideje húzom ezt a halat. Azért hiába hideg a víz, ezek nagy testű pontyok, és erejük azért van. Érdekesség, hogy most esett le már a második a zsinórról, és ott a Bocspicnél még láthattok egy vízicsigát. Ebbe a tóba ez lehet egy természetes táplálék. Útközben összeszedte a zsinór. Gyönyörű búbos hátú tükörponty. Ezúttal a jobb oldali botra érkezett egy kapás. Ez ide volt nem messze, part mellé behúzva, egész a nád elé, és elég szépen bólogat a bot. Ez is egy szebb point lesz. Kicsit nyitok a féken. Ezen is 16-os rákpasztába áztatott BCM plusz bojli volt. Ahhoz képest, hogy milyen hideg van, ez már a 4. pontja ezen az éjszakán. Érdekes, hogy eddig minden kifogott halam jobbra ment el, és ez is abba az irányba tart. Azaz! Juhu! Így nézzetek, milyen gyönyörű töves. Körülbelül 25 perces fárasztás volt a hideg víz ellenére. Nagyon komoly ereje volt. Érdemes beszerezni ehhez a vízben álló fotózáshoz, főleg, hogyha ez ősszel történik, vagy tavasszal, vagy esetleg télen, egy ilyen vízhatlan felsőt, mert egyébként azért lefagyna a kezünk itt ebbe a hideg vízbe. Így viszont, hogy ilyen gumírozott, nem igazán ázik át, vagy hát legalábbis a legritkább esetben. De nézzük a halat. Egy újabb 20 felett itt sikerült fognom. Nézzétek ezt a gyönyörű tükörpontyot itt a reggeli napfényben. Nem semmi peca. Ez az éjszaka 3 darab 20 kg felettit adott.
horogcsaliról már beszéltem, ugye a ráksűrítménybe ázott 16 mm-es BCM boiliról, arról viszont talán még nem, hogy a hajóba mit rakok. 13-as, 16-os és 20-as BCM boili keverékét, nagyjából úgy, hogy két nagyobb, azaz 20 mm-es szem van benne, és viszonylag sok 16, illetve 13 mm-es, azért, hogy szemezgessen az etetésen, de ne rakjon jól a hal, amíg meg nem találja a horogcsalit. Rakok ide az ólomhoz, hiszen oda fog nagyjából az erőke leesni, meg kicsit mellé is. Jól látszódik itt a ráksűrítményben a rák darabkák, csupa természetes összetevő, és ezért is működik ennyire ez a úgynevezett dip. Én nem igazán szoktam dipelni a csalikat, de ez a ráksűrítmény, ez kifejezetten előnyös. Főleg az ilyen hidegebb időszakban, mint a mostani. Akkor hidegebb a víz, akkor ez a erős rákos illat nagyon megnöveli a kapások számát. A mostani horgászatom annak köszönhető, hogy meghívást kaptam, hogy elsőként próbáljam ki a csalihajós horgászatot ezen a tavon, hiszen eddig csak a dobás volt engedélyezett, és a tulajok nagyon kíváncsiak, hogy mennyire is eredményes egy ilyen másik típusú horgászat, és azt kell, hogy mondjam, hogy kiemelkedően jól működik, hiszen még nem egész 2 napja horgászom itt, és már 8 darab pontyot sikerült fognom, amelyekből 3 darab 20 kg feletti példány volt. Többek között egyik előnye, hogy valljuk be őszintén, nem mindenki tud pontosan horgászni, pontosan beetetni és pontosan rádobni, illetve nem mindenki tud eldobni 130 métert, mert itt például a szektorbója a 130 méter fölötti távolságban van, és hogyha ott találjuk meg a halakat, akkor kishajóval egész könnyen oda tudunk húzni, és meg is tudjuk fogni őket, viszont akinek nincs olyan dobó technikája, hogy eldobjon odáig, az ugye eleve ki van zárva, hogy megfogja onnan a halakat. Másik előnye lehet, hogy engedélyezett ugye a rendes csónakból való etetés, naponta 2-szer is, és ez azt eredményezi, hogy amikor bemennek a horgászok, akkor nagy mennyiségbe szórnak be egy adott területre csalogatóanyagot, amit mondjuk utána egy szpombbal, hogyha felette a hal, azt nem lehet megoldani. A szpomb az kicsi adagokat dob be, és nem tudunk egyszerre pontosan úgy megteríteni egy adott részt, mint ahogy csónakból azt megtesszük. Viszont a kis csónakba, más tavakon is már észrevettem, hogy ahol ilyen csónakos etetés van, a csónakba rakunk egy kicsit nagyobb mennyiségű, akár pelletet, akár tört boilit, tehát nagyobb mennyiségű etetőanyagot, és azt leborítjuk egy helyre, sokkal szívesebben fogja elfogyasztani a ponty, mert kevesebb volt előtte a horoggal való találkozás azokból a nagyobb kupacokból. Igaz, hogy ezt én most nem használom ki, hiszen a mostani időszakban még nagyon kevés táplálékot vesznek magukhoz a halak, ezért egész keveset, csak pár szem boilit rakok az egy szem csalim mellé, de majd a későbbi időszakokban, amikor melegebb lesz a vízhőmérséklet, ez egy jó lehetőség lehet a halak megfogására. A horgászat vége felé szinte már csak 20 kg feletti pontyokat sikerült fognom, ráadásul az utolsó 2 halam dupla kapással jelentkezett. Azt gondolom, hogy nem túl sokszor fordul elő az ember életében, hogy miközben az egyik 20 kg feletti pontyot mutatná meg, közben a másik boton is kapás jelentkezik egy újabb 20 kg feletti személyében.
dupla 20 pluszos fogások közül először az elsőként kifogott 21 kg-os pontyot mutattam meg, majd visszaengedése után, mint egy megkoronázva ezt a horgászatot, a túra utolsónak kifogott, egyben legnagyobb 25 kg súlyú nagyhasú tőpontját emelhettem fel a kamera lencséi elé. Ez alatt a rövid 2,5 napos horgászat alatt egy nagyon jó pecába volt részem, hiszen 11 darab pontyot sikerült fognom, amelyből 5 darab volt 20 pluszos, ráadásul a legnagyobb egy gyönyörű 25 kg-os példány. Azt gondolom, hogy ez a túra is bizonyította, hogy a jövőben biztosan jól fog működni ezen a vizen a kishajós horgászat, bár aki engem ismer, az tudhatja, hogy számomra sokkal kedvesebb a dobós peca, de az biztos, hogy vannak helyek és időszakok, amikor kifejezetten előnyös tud lenni a kishajó használata. Érdekesség, hogy beszéltem a tó tulajával, aki elmondta nekem, hogy ezen a vízrendszeren minden egyes kifogott halnál a horgásznak be kell diktálni, hogy milyen csalival sikerült fognia az adott halat, és hát nem véletlen működött ilyen jól nekem a BCM plusz boilie, mert kiderült, hogy az előző évben a legtöbb 20 kg feletti pontyot magasan BCM plusz boilie-val sikerült fogni az ide látogató horgászoknak. Ami az itteni hidegvízi horgászataimhoz talán hozzá tudott adni még egy kis pluszt, az nem más, mint a rákpasztával bedippelt BCM plusz boilie. Egyébként ez a rákpaszta ez megtalálható magában a boilie-ban is egy adalékként. Ugye a vízparton még ebbe a dobozba, ez a Balancednek a dobozát vittem magammal, ebbe láthattátok, de most már a boltok polcain megtalálhatjátok ebben a formában, ez lett a matricája és a doboza. Remélem, hogy tetszett a mai műsorunk is. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Sziasztok!